7 óra utáni időben történt ez az egész. Mentem ki a házból, hogy megnézem a gyerekeket, mert játszottak kint az udvaron. És megnézem, hogy mi van velük, és mentem volna kifele az udvarból. És félúton hallottam egy durranást. És mikor meghallottam ezt a durranást, akkor hátranéztem, meg, hogy erre lettem figyelni, hogy mi történt. Megkérdeztem a gyerekektől is, hogy mi történt, hogy mit csinálnak. És a gyerekek szóltak, hogy ők nem csináltak semmit. Akkor elindultam kifelé, az utca felé, és akkor épp, hogy a kapu előtt hallottam egy második durranást. És akkor kimentem, szétnéztem, láttam, hogy kint az utcán is vannak járókelők, megkérdeztem, hogy hallották ezt a durranást, és ők is mondták, hogy ilyen hallották. Jöttünk itt testvéreimmel, meg haverokkal, csak hallottunk 2 nagy durranást. És elsőnek egyet, 4-en. És pár másodpercre megint egy nagy durranást. Ekkor is kittünk is, hogy petárdáztak, a másik unoköcsém mondta, hogy kidurrant valakinek az első hátsó kereke, a biciklije. Elkezdtünk nézelődni, hogy merre, és a sógorom is már akkor jött, ez a durranásra. Ilyen 2 kis pont volt a kapun. És kimentem kívülre, megnéztük, és láttam 2 lyuk van. És akkor ijedtünk meg a legjobban, akkor már tényleg komolyan is vettem, hogy ez már nem játék, nem. És akkor leszaladtunk a rendőrségre az öcsémmel. Kijött 2 járőr, megvizsgálta, hogy a kapun, amit ők mutattak, és lyukokat fedeztek fel, az valóban lövésnyomoknak látszanak, illetve hát szóltak az Ózdi kapitányságra, hogy küldjenek helyszínelőket. Azt a tájékoztatást kapták az Ózdi kapitányságon, hogy amennyiben megtalálják a puskagolyót, illetve a hüvelyt, akkor kiküldenek helyszínelőket, mert akkor elhiszik, hogy tényleg lövések durrantak. Mi ekkor kerültünk az ügybe, ekkor hívtak fel minket, hogy a kapitányság nem jár el megfelelően, ezért felhívták a TASZ helyi vezetőjét, aki értesített engem, és hát mivel pillanatnyilag nem láttunk más esélyt, ezért az újságírókat értesítettük mi magunk. Tehát összekapcsoltam az Index ügyeletes újságírójával a helyeket, akik elmondták ezt a történetet. Én kapcsolatban voltam ezzel az újságíróval utána, és aki tájékoztatott arról, hogy fölhívta ő is az Ózdi kapitányságot, és valóban nem küldtek még helyszínelőt akkor, amikor ő beszélt velük Putnokra. De érdekes módon fél órával ezután, hogy megjelent az Indexen a cikk, megjelentek a helyszínelők is Putnokon. Ez nagyjából 3 órával később történt, mint hogy a bejelentés megtörtént a kapitányságon, illetve a putnoki ügyeleten keresztül. Mi úgy gondoljuk, hogy a rendőrségnek azonnal kellett volna helyszínelőt küldeni az események helyszínére. Nem sok információ kereng a sajtóban arról, hogy romák házára rendszeres előnének rá, illetve amiről hallottunk, ez a gyilkossághoz kapcsoló például Tatárszentgyörgyi eset, ott a rendőrség egészen hasonló módon járt el, tehát először próbálta bagatelizálni az ügyet, hogy a ház magától égett le, ismerjük ezt a történetet. Pont ebből kiindulva a helyiek féltek, hogy esetleg itt komolyabb dologról van szó, mint hogy gyerekek mondjuk csak csúszdival belőtek. Tamás Barnabás szerint valakik, ismeretlenek, rémhíreket terjesztettek a múlt héten, amikor azt állították, hogy a településen rálőttek egy házra. A rendőrségi szakvélemény ugyanis megállapította, hogy a romák otthonára nem lőttek rá, a kapun talált nyomok nem fegyvertől származnak. Az ügyben már nyomoznak. Egyelőre nem lehet tudni, hogy ha valóban voltak rémhírek, akkor azt ki vagy kik terjesztették. A polgármester azt mondja, ha kiderül, hogy miért és kik akartak feszültséget kelteni, akkor feljelentést tesz. Rendkívül károsnak tartjuk a polgármester úr nyilatkozatát, aki pár nappal később az események után úgy próbálja beállítani a helyzetet, mint hogyha valaki kitalálták volna ezt a történetet. A rémhírterjesztés jogi állása szerint közveszély helyszínén elkövetett cselekmény. Itt közveszély természetesen nem állt föl abban az esetben, hogyha valótlanságot állít a bejelentő, ha viszont valós az állítása, tehát közveszély állt fönn, akkor meg nyilvánvalóan nem rémhírterjesztésről van szó, tehát jogilag teljes nonsens, amit a polgármester úr mondott. Megijedtem, nem tudtam mire vélni ezt a dolgot, és lementem a rendőrségre, egy normális állampolgár, aki ezt átéli. Én úgy gondolom, hogy ha ez történt volna Sopronban, vagy Budapesten, vagy bárhol az országban, mindenki ugyanezt tette volna, hogy lemegy a rendőrségre és bejelenti.